Ezt a számot Veresegyházról a Veresi Kornél küldi a drága egyetlen feleségének, a Brigittának születésnapja alkalmából, és ezzel a számmal szeretné kifejezni neki, hogy mennyire szereti. Továbbá a gyerekeik is kívánnak a Brigittának nagyon sok boldog születésnapot. Legyetek szerencsések! Já estará mengedur Kote kai konik chidi kelame Kote kai konik chira kelame Ferio sunto del Metrobui Murohilo te ducal Metrobui Mureas mate pitial Ai pentru de vrale Eso te queral Que la camam Que la camam Que la camam Aj kamat, aj kathoz Te vagy a galambom Te vagy az asszonyom Te vagy a boldogságom, Brigitta. Miért kell mindig a szívnek fájnia? Miért kell mindig a szemnek sírnia? Ha nem vagy mellettem, úgy érzem, nincs életem. Mert szeretlek, mert szeretlek, Brigi, mert szeretlek. Mikor két édes szív egymástól elválik, még az édes méz is keserűvé válik. Miért kell mindig, Brigi, a szívnek fájnia? Miért kell mindig, Brigi, a szemnek sírnia? Ha nem vagy mellettem, úgy érzem, nincs életem. Mert szeretlek, oh, Brigi, szeretlek, oh, mert szeretlek. Brigitta, szerelmem, nagyon-nagyon boldog szülés.